cél a fiatalok beépítése az első csapatban? Azt hiszem mindenhol cél. Nem csak beszélni szeretek róla a Győrbe, és az ott az alapelvem, hiszen utánpótlásban dolgoztam, hogy minél többet beépíteni. Amikor MB2-es kerethez kerültem vezetőedzőként, akkor 10 játékos került fel a 19-ből hozzá, mind a 10-nek lehetőséget adtam, éltek is fel a nagy többségében. Úgyhogy szeretem őket, szeretem a fiatalokat, lehet rájuk számítani szerintem, úgyhogy bízok benne, hogy itt is találunk olyanokat, akik hosszú távon megoldják majd a békésebb labdarúgását. Az MB3-ban könnyebb a fiataloknak lehetőséget adni? Sehol nem könnyű, hiszen egy olyan csapatban kell játszaniuk, amelyik a fölkerülésen játszik. Hosszú távon biztos vagyok benne, hogy meg fogják tudni oldani, de jelen pillanatban azért vannak még hiányosságaik, vannak még hibáik, de azon vagyunk minden nap, azon dolgozunk, hogy ezt kiküszöböljük, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy hosszú távon ők meg fogják tudni oldani. Beépíteni sehol nem könnyű, türelem kell hozzá mindenhol, azért mondtam az előbb, hogy egy feljutó csapatnál még kevesebb a türelem, de ők jó úton haladnak. Mit jelent számodra az előrében játszani, az előre meze, hogy úgy fogalmazzak? Hát ugye én kiskorom óta így focizok, 8 éve kb. És hát mindig is az volt az álmom, hogy hát a felnőtt csapatban bemutatkozzak, és hát ennek nagyon örülök, hogy sikerült. Hát nagyon jó érzéssel tölt el, hogy az előre mezt fölvehetem, és a Békés Csabáért focizhatok. Milyen volt felvenni a felnőtt futball ritmusát? Úgy gondolom, hogy az elején voltak nehezebb időszakok, de mára belerázódtam nagyjából, de azért még sok van hátra. Hát azért csak fizikálisan erősebbek, meg hát gyorsabbak is, fejbe is gyorsabbak, és hát szerintem fejbe volt a legnehezebb. Mit jelent számodra az előrében, az első csapatban játszani, illetve hát mit jelent az előre mezben játszani? Nekem ez egy nagyon nagy megtiszteltetés, hogy itt focizhatok. Nagyon örülök, hogy megkaphatom ezt a bizalmat, hogy az első csapat kerettagja lehetek. Mennyire nehéz itt a felnőtt csapatban teljesíteni, vagy milyen nehézségek voltak itt az elején? Erről egy kicsit számolj be nekünk. Hát ugye én korosztályban játszottam, és így kerültem ide a felnőtt csapathoz. Nagyon nagy szintugrás volt, de nagyon sok a fejlődési lehetőség. Eleinte nagyon nehéz volt nekem, meg kell szokni még a ritmust a felnőttek között, de egyre jobban kezdek belerázódni. Kijelenthetjük, hogy most már sikerült, vagy azért még van hova fejlődni? Még van hova fejlődni, mindig van.